Meglepően sokan jöttek el erre a mai bemutatóra, számítottak erre? Számítani számítottunk rá, de természetesen mi is örülünk neki, hogy ilyen sokan vannak. Körültekintéssel jártunk el, és időben próbáltuk értesíteni azokat a partnereinket, barátainkat, ismerőseinket. Megjelentünk médiába, hirdettünk, szórólapokat osztogattunk, és hát természetesen mindent megtettünk azért, hogy erre a rendezvényre azért jöjjenek el az emberek, hogy a fűtésnek a gyakorlati részével is szembesülhessenek, hiszen a háttérként látható berendezéseken szemben láthatóan ég a tűz. Ugye az emberek egy jelentős része megszokta, hogy volt cserépkályha, vaskályha, ezzel fűtöttünk, jött a gáz. Az új iránt mennyire fogékonyak az érdeklődők? Fogékonyak, azt vesszük észre, hogy elsősorban az értelmiség, a képzett emberek körében van erre nagyobb fogékonyság, hajlandóság, de meglepő módon egészen széles az érdeklődőknek a köre. Mi az, ami amellett szól, hogy ilyen fajta kazánokat válasszunk? Az észszerűség, a környezettudatosság, és természetesen végül, de nem utolsó sorban a pénz. Hiszen ez a tüzelési mód, ez olcsóbb, mint a fosszilis energiahordozókkal történő tüzelés, illetve ezzel a tüzelési móddal, ha úgy tetszik, az energia kiszolgáltatottsága egy családnak, egy országnak csökken, mivel ez itt helyben Magyarországon állítódik elő, nem függünk sem importőröktől, sem az importvezetékeknek a meglétéről vagy nem létéről. Tehát én azt tudom mondani, hogy összességében, aki ebbe gondolkodik, jól gondolkodik. Ez gyakorlatilag fapellet és fabrikett. Mind a kettő a fűrésziparnak a melléktermékéből, tehát az úgynevezett fűrészporból egy préselmény. A jelentősége, hogy úgy lehet ezt összepréselni, ha a nedvességet kivesszük belőle, tehát ezeknek a fáknak a nedvesség tartalma 10% alatti, és ebből kifolyólag ugye a nedvesség, ami a fában van, az egyrészt nem éghető, másrészt a fában lévő éghető rész energiáját veszi el ennek a víznek az elpárologtatása. Tehát ebbe eleve már nagyon-nagyon kevés a víz, azt nem mondhatjuk, hogy teljesen vízmentes a fapellet vagy a fabriket, mert ez is ugyanaz, mint bármilyen élő faanyag, holtában is él, ahogy az ajtónk, az ablakunk, a szekrényünk is tartalmaz vizet, ez is a környezetből valamennyi vizet visszavesz. És miután ez össze van préselve, ugye az az előnye a fosszilis energiahordozók mellett, hogy ugyanúgy automatizálható, tehát a hands-free system angolul megvalósulhat, nem kell hozzá nyúlni, termosztáttal, bármilyen vezérléssel szabályozható. Igazából ezt kinek lehet ajánlani? Magánszemélyeknek, családi házakhoz, vagy inkább ipari vállalkozásoknak? Mindenkinek ajánlható, sőt, nem csak, hogy mindenkinek ajánlható, mindenféle módozatban ajánlható. Én például azt is mondom, hogyha valaki érdeklődik, hogy ne szüntesse meg a fosszilis energiahordozó tüzelő szisztémáját vagy rendszerét, építse be mellé, adott esetben a gázzal temperálja a lakását, ezzel meg fűtsön rá, és így is tudja csökkenteni a tüzelőanyag értékét az egy évre vetített költségeit tekintve, illetve azért ajánlom mindenkinek, és egy nagyon jó példát tudok erre felhozni, a cégem megvalósított egy 1500 kW-os fűtőművet a Pápai Várkert fürdőbe. Ezt, hogy érzékelteni tudjam, egy családi háznak durván 30 kW energiára van szüksége, tehát ha hirtelen fejbe számolok, az 1500-at elosztom 30-al, akkor az gyakorlatilag 40 háznak a fűtésére elegendő. Tehát ilyen nagy méretekben is lehet ezt megvalósítani, és hát természetesen tökéletesen működik, szintén hands-free szisztémmel, a Pápai Várkert fürdőben nincsen fűtőkezelő. Teljesen számítógép vezérel mindent, kicsi kívül felügyelet van, tehát ránézünk, de azon túl, hogy megtöltjük pellettel, és utána automatikusan ez egészen addig ég, amíg van pellet, ez biztos. És van pellet, és van fabrikett elég? Természetesen. Egyrészt ne feledjük el, hogy az országnak az erdősültsége, hál' Istennek folyamatosan nő. Szakmai végzettségemet tekintve én erdészember vagyok, amikor 28 évvel ezelőtt végeztem az iskolába, az országnak az erdősültsége nem ért el a 18%-ot, most meghaladja a 20-at.
Az is igaz természetesen, hogy a fáknak a minősége viszont csökken, de ez meg tovább erősíti a fatüzeléssel való lehetőségeket, mert ahogy csökken a minőség, egyre több az a fahányad, amit egyébként csak tüzelésre célszerű, illetve lehet használni. Most ezeket a fákat még most is rengeteget visznek ki az országból. Ausztriába, Németországba, Olaszországba. Ne vigyék ki az országból, fűtsük el mi. Ugye sokfajta kazánból választhatunk, nagyon sokfajta helyen árusítanak különböző kazánokat, és mindenki azt szeretné, az övét vennék meg. Mi az, ami az önök mellett szól, tehát a pellet mellett szól? Egy kicsit a kérdéseket felé venném, tehát hogy a miénket, ugye mi egyrészt több cégnek a termékét forgalmazzuk, illetve nem csak pellet, hanem briket kazánokat is forgalmazunk. Tehát az, hogy melyiket vegyék meg, mi azt mondjuk, hogy amit a technológia kíván. Tehát amit egy adott... De pénzkérdés is. Természetesen, és ugye itt is autó hasonlattal élve van Suzuki-tól a Mercedesig, illetve ezen belül is van a klímafelszereléstől az ABS-ig, tehát ezzel az autó hasonlattal, tehát nyilván ezeknek a berendezéseknek nagyon-nagyon sok opcionális feltétele, illetve lehetősége van, amivel fel lehet ezeket szerelni, a kényelmünk, a biztonságunk, az esztétikánk tekintetében, tehát nyilván kinek mire van igénye, mire van pénze. Ma holnap van egy ilyen nyílt nap, és jövő hétfőtől folyamatosan a bemutató termünk nyitva áll bárki számára, intézménynek, cégnek, magánszemélynek, és most a mai nap azért jó, mert a bemutató teremben lévő 4-5 kazánon túl azok a gyártók, akik most itt vannak, színesítik a rendezvényt, tehát még több berendezést meg tudnak tekinteni a látogatók, az érdeklődők, de nyilván erre mi lehetőséget adunk a későbbiek folyamán is, ha valakinek komoly az érdeklődése, mi megteremtjük azt a lehetőséget, hogy olyan berendezés láthasson működőképes állapotban, amilyen mondjuk az ő igényeinek megfelel és amilyet vásárolni szeretne. Hogyha nincsen valakinek éppen készpénz ennyi a zsebében, akkor ezt meg lehet vásárolni részletre is? Természetesen. Ugye a bemutató termünk az igazából bemutató term és promóciós iroda. Ha lesz lehetőség pályázatra, akkor mi szívesen megírjuk az érdeklődőknek magánszemély esetében is a pályázatát, és hogyha erre természetesen forrás nyer, ugye akkor azt örömmel közöljük az illetővel, hogy forrás nyert rá, hogyha egyébként a jövedelmi viszonyai hitel felvételére lehetővé teszik, akkor lesznek olyan bankpartnerek, akik az itt kapható berendezésekre áruvásárlási hitelt fognak nyújtani, tehát úgy fogunk működni, mint egy autószalon, ha valaki idejön, és van pályázat, megírjuk a pályázatát, ha kell hitel, akkor elrendezzük a hitelét, berendezést kiválassza, sőt, olyan kollégákkal, cégekkel is kapcsolatban leszünk, akik a teljes kivitelezést eszközölik, tehát gyakorlatilag alfától az omegáig bevállalunk mindent. Még egy fontos dologról beszélünk befejezésül, hogy talán a napjainkban az sem egy utolsó szempont, hogy egy adott tüzeléstechnika mennyire környezetszennyező. Így igaz. A fatüzeléssel is lehet egyébként környezetszennyezést elkövetni. Ragaszkodtunk mindenféleképpen egy műszaki színvonalhoz, és ehhez a műszaki színvonalhoz azért kell nekünk ragaszkodni, mivel ezeknek a vezérlése teszi lehetővé, hogy a hatásfokuk 90% vagy akár még a fölötti legyen, hogy a fatüzeléssel ne fölösleges szénmonoxidot termeljünk a levegőbe, hanem az a szénmonoxid égjen el, és ezáltal is a fűtőberendezésbe energiát fog adni. Hol lehet mindezt megnézni, megrendelni? A Jákofa Kft. Bakony Jákó Járiföldi telephelyén a bemutató termünkben.